Jobbnál jobb söröket kóstolhatnak az érdeklődők. A fesztivál már a nyitó napon is nagy népszerűségnek örvendett. Sokan érkeztek a múló melletti sétányra. Családok és baráti csoportok is látogatják a rendezvényt. Vági István Budapesten él, azonban a nyarat mindig Balatonedericsen tölti. A Keszthelyi Sörfesztiválra is visszatérő vendég. Az eladó, aki elmondta nekünk, hogy a sörfogyasztást az hogy kell érteni, nagyon jó volt, nagyon klassz volt. Már hallottam őtet máshol a Balaton mellett szintén, és nagyon jó adta el a dolgot. Kóstoltuk is a sörét, és nagyon finom volt. És ez a sokféle sör íz, ez nagyon jó. Imádom a sört, szeretem. A szervezők negyedik éve valósítják meg a fesztivált a Keszthelyi helyszínen. Céljuk egy igazi gasztronómiai esemény létrehozása volt, amin mindenki megtalálhatja a számára megfelelő pavilont. Célunk a Balatonon, a többi balatoni rendezvényünkkel is, hogy a kisüzemi, kézműves söröket népszerűsítsük, hogy nem csak a multi kínálatokkal találkozzanak a vendégek. Igaz, a Balaton északi partja is, meg nagyobb része a borairól híres, erre mi megjöttünk a sörökkel, de ahogy elnézzük, itt a nyitónapon is sokan vannak, úgyhogy van erre is kereslet, aminek nagyon örülünk. A helyszínen közel 30 kézműves sörfőzde található, akik a legkülönfélébb magyar, belga, cseh és német söröket kínálják. Nagy részük Budapest környéki, de Sümegről, Balaton-Szentgyörgyről és Fótról is kitelepültek. Néhányukkal először találkozhat a keszthelyi közönség. Ez a cég is most első alkalommal szerepel a rendezvényen. Többféle sört csapolnak, melyeknek véleményük szerint titka a minőségi alapanyagok használata. Nagyon jó minőségű maláta elsősorban, nagyon jó minőségű komló, nagyon jó minőségű élesztő, ami ugye különböző kultúrákból származom, mint angol, vagy amerikai, vagy német, vagy akármi, ami éppen szóban jön, ugye a sörstílustól függően. Hát is kb. Ennyi. És ugye a víz az egyik legfontosabb alapanyag. A sörfőzők mellett természetesen a pecsenyések is helyet kapnak, a sütődéknél is nagy a választék. A Keszthelyi Sörfesztivál vasárnapig tart. Minden este előadással, sörkóstolókkal és fergeteges koncertekkel várják a kilátogatókat.